Gyere apához! Álljál föl, drágám! Gyerünk! Gyerünk, Kuncsit Pepóm, gyere álljál föl! Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Gyerünk, tündékém! Gyerünk mindent bele! Gyerünk, csináljad, álljál föl szépen, kisbabája! Apának! Apának legszebbje! Álljál föl, Dawson! Dawson! Dawson, álljál föl! Azaz! Még egy kicsit! Még egy kicsit! Álljál föl! De mi van? Felállt az előbb. Gyönyörűen felállt. Szia, fölállt a gyermekünk. Halál komolyan mondom, anyu, most éppen a sültmoklival szenvedtem, és itt voltunk Kati néninél, mert nekünk el kellett menni, és most mondták, hogy áll a gyerek, ide rohantam, és állt a gyerek körülbelül egy jó 20 másodpercig. Hát terpeszállásba is, úgyhogy kapaszkodik, de Belekapaszkodott a plétbe, és az ágy mellé felállt. érdeklen. Szörnyű erős. Gyerünk, tündékém! Minden bele! Huhu! Gyerünk, álljunk Neki a föl! telefon be van állítva fényképező modulra, de hát nem nagyon akarodzik most fölállni neki. Hát mert... De Felállt! Jézus Isten, beszaró fényképez, gyorsan fényképezzen! Már videózom. Videózik. Úristen, Felállt! terpeszállásba feláll a gyerek. Doma, nagyon üdes vagy. Nagyon üdes kis. Egy kézre tartja magát és áll. És oda húzza. Hopp, hopp, hopp. Hoppá. Jaj, de ügyes kisfiunk van. Semmi baj. A földön van,